Sziasztok! A mai videóban ez egy unboxing videó lesz, és ezt az új kamerámat fogjuk kisomagolni, és itt van velem az unokat és a Annabella. Sziasztok! És ez a kamera ez egy Genius G-Shot 510 Waterproof Dual Panel digitál kamera. Nem egy csúcsminőségű kamera, de a kezdetekhez ez elég lesz. Majd úgyis lesz másik kamerám is a végére, szóval akkor nyissuk ki. Ó, milyen kicsi ez a lófinke! Ekkora. A kamerát azt már később megnézzük. És egy csomó unboxing videót láttam már, és igen, mindig itt ez alatt vannak a cuccok. Van benne egy USB kábel, azt hiszem ez egy használati utasítás, de ezt nem fogjuk elolvasni. Itt van benne egy elem, és egy tartóka. Ja, meg egy nyakba tehető, vagy karra tehető. Karra szerelhető cucc. Jó. És ez nem tudom mi, de ja. Szóval akkor leteszem a dobozt, és akkor ugye így van benne a kamera. Én kimutatom. Ez olyan hosszú az unboxing videó, úgy érzem. Itt vannak ilyen izék, amikkel le lehet így szedni, ilyen fóliák. Az haj rajta, mert be fog csörni csinálni. Majd a víz alatt nem romlik el, ha ide belemegy? Nem romlik el, mert ez vízálló kamera. Igen, ezt nem mondtam még, ez egy waterproof, ide is oldal író, waterproof, vízálló. Benne volt a régi kamerám. Ja. És ezt ne szedd le, és hol kell bekapcsolni, várjál. Add már ide! Jó, de várjál, kell vele elem. Ide kell beletenni az elemet. Na. Azt. Ezt nem mutatod be, úgy látszik. Na akkor, de béna vagyok. Ott van ilyen, mutasd meg milyen kicsi elem. Ilyen kicsi kell vele. Hát az ujjamhoz képest nézem meg. Hogy mutassam. Az ujjamhoz képest elég kicsi. Így ekkora. Jó legyen a fókusz, azért csinálom így. És akkor ugye... Jönnek mamáig be. Ja, igen, itt vagyunk, itt kell bekapcsolni, igen, itt kell fényképet váltani. Azt keresem, hogy hogy kell beletenni az elemet, és hol van az elem. Itt van. Addig belenézünk belenéztek a használati utasítót. Mit csinálsz? Ne roncstál. Most kaptam ezt névnapomra. Igen, ezt a kamerát. Itt van egy csomó minden benne, hogy mit, ahol itt van, hogy mi hol van. Über sich. Az alján van. Itt kell, ott kell. Ugye itt van ez. Ezt nem lehet kibontani el. Kibontani. Csinálták meg, hogy lehessen, de szerintem. Hát, ilyen a mi családunk. Milyen bénák vagyunk. Ahhoz kell, hogy mind a ketten vargák vagyunk. Tudod, hogy értem. Te is az vagy, meg én is. Na, mindegy, akkor ugye így néz ki a kamerám. Ez olyan, hogyha így leülök vele így szembe videózni, így. És esetleg... Így, akkor itt látom magam, itt. És... Mi van? És ha esetleg víz alatt videózna, hogy valamit, akkor bele sem megy. Semmi baja nem lesz. Igen, mert ez ugye... Vízálló. Igen, itt a ha esetleg beleejti, akkor be tud érte ugrani. Hát
kommentbe. Waterproof rá van írva oda alul. Víz alatt lehet bármit csinálni, fotózni vele. Igen, ott van. Hogy be lehet tenni akváriumba is. Láttad? Ott fotózni, vagy valaki más esetleg. És ugye megyünk Görögországba jövő hét kedden, ugye 2-án, augusztus 2. 2 héten. 2 hét után megyünk. 2 hét múlva? Igen. Igen, Annabella egy 2 hét múlva mennek, mi meg 1 hét múlva. Hát, jó, nem 1 hét, Dominika, Darázs, ide bent. hogy legyen. És ugye megyünk jövő héten kedden nyaralni, és arra is lesz minden napról egy videó. Meddig tart? Hát akkor ennyi lett volna ez a videó. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, írjátok le kommentbe a véleményeteket, hogy milyen volt, és hogy Annabellával legyen még videóm. Akkor én Fanni voltam. Sziasztok! Sziasztok!